Apámék 7-en voltak testvérek, és közülük 4-en a jászságba születtek, jász árokszállási büszke jászok vagyunk, és 3 itt született. És ahogy megszületett a család, az én nagyanyám Farkas Julianna valami távoli rokonságba áll azzal a balatoni Farkas családdal, akiről itt a történelem elég sokat írogat, és ahogy megszülettek, jött a nagy világégés, és behívták a nagyapámat katonának, és itt maradt a nagyanyám 7 gyerekkel, 7-tel. Ha ebbe belegondolunk, nem kell tovább mondani. A kisebb nevelte a nagyot, akkorban nem az volt a kérdés, hogy mit főztél, anya, vagy akkor még tetszik-e is volt, mit tetszett főzni, hanem mennyi van. Visszajött a nagyapám, a fehér nagypapa meghalni. Tüdőbajt szedett össze, és így indult ez a család, 7-en, és a végére létrehozták így félárván a fehér testvérek hengermalmát, és a falunak egyik ismert családja lett. Nem vállaltak úgy különösebben soha közéleti szereplést, de mindenütt hallották a hangjukat és kikérték a véleményüket. A lányoknak a háztartás volt a dolga, a fiúk közül a Jani bátyám vezette a gazdaságot, a Laci bátyám gépész volt, és apám meg a könyvelést, meg az igazgatást csinálta. Végtelen egyetértésben. Ez az apai ág, büszke jászok vagyunk, nagyon örülök annak, hogy Kerekegyháza ezt folytatja, sajnos többet kellene tenni a jász múltért, nem úgy, mi annyit nem tudunk tenni, mint az őseink, akik pénzzel, redencióval váltották meg újra a szabadságukat, de a jásznak lenni az nagy büszkeség. Mindig azt hallottam apámról, és így is éltem. Anyai ágról én egyébként az idősebbnek a Böske néni fia vagyok, tehát nem kell, ha rólam szó esik, akkor én vagyok a Böske néni fia. Generációkon keresztül tanított Kerekegyházán, az ő szülei, a Deák Ferenc nagyapám bognármester volt, tipikus kecskeméti mester és parasztemberek voltak, volt a műhely, inosokkal, segédekkel, és volt egy kis szőlő, volt egy kis mezőgazdaság, és ebből éltek meg rengeteg munkával. A nagyapámat Deákotnak hívták, az ő felmenét Csősznek, tehát régi kecskeméti családokról van szó. Nagyapámról annyit, hogy az első világháborút és a másodikat is megjárta. Hazajött, és a Piave folyónál, Isonzónál volt katona, tönkrement az idegrendszeren, mert felderítő volt a tüzéreknél, szoronyrohamokba kellett neki részt venni, és amikor disznót vágtunk, mindig azt mondta, hogy Tibikém, ezt a sonkát félretesszük, és majd kimegyünk a Piave-hez. Hát a határon túlra nem jutott el, szerencsétlen. Utána, és még egy érdekes dolog, állandóan a Szabad Európa rádiót hallgatta. Nem lehetett őt kimozdítani mellőle, ahogy idősödött, és mindig azt mondta, hogy jönnek az amerikaiak, Tibikém, jönnek az amerikaiak. És aki ismerte ezeket az embereket, halál komolyan gondolták, és várták az amerikaiakat. Ennyit a felmenőkről. Lebontották a házukat. A Batthyány utcai ház, Batthyány utca, Simon István utca sarka, ott a Rávágy téren belül volt, szép régi házak, azokból hírmondó sem maradt, új betonépületek épültek ott helyette. A családom meghatározó része feleségem, Tamási Anna, aki Pék család szülöttje, és Nagykőrös egyik legszebb óvónénie volt, persze, hogy kellett nekem is, és akkor ugye átjártunk oda udvarolgatni, de hát Nagykőrös az megint egy más város, az a kálvinista Róma,
Én 20 évig vadásztam ott, de végén is gyütmönt voltam, tehát ott nem nagyon veszik be ugye az embereket, de egy nagyon tiszteletre méltó, nagyon szép város. És hát a mi utódainkról annyit, hogy Orsolya lányom született, aki jelenleg a Szent István, nem tudtam lebeszélni, követ engem, sőt, már annak örülök, hogy lehagyott korának megfelelően. A Szent István Egyetem docense, dékán helyettese, állandóan dolgozik, a Szent István Egyetem Villányi úti kampuszán dolgozik, és boldog házasságban élnek a vejemmel, akkor egy ilyen autó eredetiség vizsgáló központban dolgozik. 2 büszke unokám van, a Barbara, a szívem csücske, egyetlen lány unokám, meg a Bálint. Egy kicsit megdöbbentem, mert egy hete ünnepeltük a Bálintnak a 17. születésnapját, kérem szépen 17, és ez jövőre nagykorú lesz. Elvileg már díjtapai szerepre is fölkészülhetek, de hát az nem tőlem függ. Budapesten a Szent Margit gimnáziumban járnak, ez egy nagyon jó Villányi úti iskola, megkapnak mindent az élethez, ott az indításhoz. A fiam jogász lett, Bécset végzett, és végigjárta a ranglétrát, tárgyalt, majd itt volt Kunszent Miklóson bírósági elnök, és innen fölvitték Budapestre az Országos Bírói Hivatalba, és ott osztályvezető. Ez egy fiatalembernek 41 évesen nagy karrier, szintén büszke vagyok mind a kettőre, tudom, hogy rengeteget dolgoznak, tudom, hogy mit jelent Intercityvel naponta följárni, tudom, hogy Pesten más a helyzet, másképp mennek a dolgok, és ott van egy kisfiú, a Dávid, aki a nevemet viseli, Magfehér, ugye, viszi a nevet tovább. Ő 10 éves lesz, Kecskeméten általános iskolába jár, és hát nagyon szeretjük egymást vele. Ennyit a családból. Visszatérve Kerekegyházára, óvodámat ki kell emelni. Nagyon kevesen mondhatják el, hogy óvónői felügyelet alatt vagyok most is. Tehát nem kérdezték, hogy kell pisilni, mert ki kell menni. Az ingemet lehettem, még nem mondta a Pirike óvóné, dr. Juharos Imréné Pirike, aki izsákiány, és a megyei vagy régiós vitézi széknek a tisztségviselője, vezetője, édesapjáról vitéz volt, sajnos ott maradt a háborúban, és nagyon, de nagyon sok szeretettel gondolok rá, sokkal figyelmesebb óvónéni létére, mint én óvodás létemre. Az óvoda még Erzsike nénit emelném ki, ugye sokáig volt vezetőóvónő, és utána jött az iskola. Hát ratkó gyerek voltam. Az azt jelenti, hogy akkor nyakló nélkül születtek a gyerekek, mindenki tudja, és az általános iskola első osztályát a református templomban szemben lévő egykori református iskolába kezdtük, Rozsnyai Ili nénivel, mert annyian voltunk, hogy 3 vagy 4 osztály indult, 45 fővel. 45 fővel, és ott kezdtük. Anyám tagja volt a pedagógus karnak, néhány nevet. Bertó, Kati néni, Kozák, Ili néni, Rozsnyai néni, Molnár Peti bácsi, és tudnám még nagyon sokáig, nem akarok senkit megsérteni, Peti bácsit emelném ki, aki abban az időben, nyáron, Klotgatyában cséplőgép mellett dolgozott, mint bandagazda. Tanár, tanító létére, mert ő írástudó ember volt, és oda elszegődött, és kérem szépen erre az oktatási intézmény nagyon emberséget adott, 2 dolog volt a jellemző. Az egyik a tábla kréta tartójában több volt a vesző, a magyarófa vesző, ami elég hatásos nevelési módszernek mutatkozott, és a Peti bácsival történt nekem, hogy a 6x4-6x7-tel nehézségeim
akadtak az eredmény. Egy ilyen csúsztatott kis pofon rögtön helyre tette az eredményt is, az én agyamat is, és soha semmit nem bántunk meg, és szerettük őket, és a Peti bácsi számelméletekről tanított, számrendszerekről, hogy van fiam, most mi 10-es számrendszerben, akkor még az informatika sehol se volt, a 2-es számrendszer. Utána mondta, hogy a főníciaiak 12-es számrendszert használnak, az órát mi mindig az alapján mérjük az idő múlását. Tehát ezek a falusi tanítók meghatározóak voltak. Hát, mint pedagógus gyerek, példát kellett mindig mutatni, persze éppen rosszak voltunk, mint a többi, és a Forgós Anyival, a Kovács Pistivel egy biciklin ültünk az iskola udvarán. Tilos volt biciklizni, és mit ad Isten, majdnem elütöttük a besegyei igazgató urat. Na szálljatok le, mindannyian kaptunk egy-egy fülest, és utána még egyet, mert ti pedagógus gyerekek vagytok, nektek duplán kellene példát mutatni. Szóval ilyen indítással jött el az iskola vége, és én nem politizálok, nem akarok politika felé vinni most semmit, de kulálkozás volt, ugye. Apám malmát elvették úgy, hogy úgy falaszták le, hogy a kút az amoda maradt. Tehát nem volt a ház, képzeljétek el, kútja, nem volt. Onnan kellett a főutca végéről volt az a rángató kút hordani a vizet, és amikor most a pazarlásról van szó, nagyon csúnya dolgot fogok mondani, nincs környezetvigyázat, gazdálkodás, mert a WC-t ivóvízzel húzzuk le. Megdöbbentő. A WC-t ivóvízzel. Akkor pedig egy ilyen 10 literes kannába, a bicikli vagy 2-vel hoztuk haza a vizet, nem volt olyan nagy rocsi-pocsi, nem volt olyan nagy rocsi-pocsi otthon, tehát az államosítás követően kulákoknak számított. Az azt jelentette, hogy itt megsúgták, hogy Kecskeméten a katonagimiben nem biztos, hogy fölvesznek, ne is próbálkozzak. Erre anyámék kinéztek egy Kiskunfélegyházi mezőgazdasági technikumot, ami a volt Konstantinum. És az ott maradt apácák tanítottak tovább, és oda fölvettek, senki nem kérdezett semmit, sőt, első év végében osztálytisztitkát csináltak belőlem. Szóval ennyire vegyes volt akkor a világ. De hát ez ugyanígy vonatkozott, apám születési anyakönyvi kivonatomban az van, hogy apja malomtulajdonos. Később be kellett lépni a TS-be, akkor TS tag lett, és akkor én így egyéb kategóriás lettem, mert anyám lett gyanús, mint értelmiségi. Na most ezeket végigcsináltuk halálkomolyan, sajnos ez ilyen világ volt. Kiskunfélegyháza nagyon szép volt, 4+2 volt az oktatás. 4 napot tanultunk, 2 dolgoztunk. Senkinek nem esett le az aranygyűrűje, mert nem volt a környéken se, hogy 2 napot dolgoztunk egy héten. És nem volt ez a hazarohangálás, néha szombaton eljöttünk, vasárnap visszamentünk, és ott úgy jött össze az én sorsom, hogy kitűnő lettem. Elsőtől kezdve kitűnően érettségiztem, és akkor ilyen, hogy miniszteri kitüntető oklevelet kaptam. És akkor már elkezdték mondani, hogy hát neked erre-arra meg így kellene menni. Engem vonzott az agrárium. Nagyon mindig vonzott az agrárium, de volt egy pályázat akkor még, hogy ki lehet menni NDK-ba a Humboldt Egyetemre, biológusnak. Elmentem fölvételizni, a német onnan ment jó, mert egyrészt a Kozák Ilus néniné kezdtük, másrészt pedig a középiskolai években kint dolgoztunk szépen NDK-ban, és elmentem fölvételizni, és fölvettek a Humboldt Egyetemre. Azt se tudtam, mi az. És akkor később írták, hogy az a szak megszűnt, hanem halbiológus lehetek. Most a halbiológiához nekem annyi közem volt, hogy itt a Nagylaposon, meg a Rejl-Lavason kosárral fogtuk a halakat, húztuk a halakat, és akkor otthon nagy lakomák voltak, meg a csíkkalapok. Ebből oda nem mentem el, hanem jött belőle. Előtte egy év katonaság, erről mindenki sokat szeret beszélni, elkaptam,
úgy, mint a Ratkó-korszakot és még elég sok minden más. Bevonultam katonának, ekkor volt a csehszlovákiai megszállás. Internacionalista segítséget nyújtottunk a csehszlovák elvtársaknak. Végig kellett csinálni. Nem akarok erről mesélni. Jött az egyetem. Az egyetem csoda volt. Ugyanis itt mondták a tanáraink, hogy gyerekek, akkor mondjuk a pályaválasztási orientáció abból áll, hogy az osztályfőnök azt mondta, te fiam, mégy gimnáziumba, ti mentek szakközépiskolába, ezek mennek Inosnak, a többi meg a Dózsa Tíjeszbe. Körülbelül ez volt a lehetőség, és jó volt, működött a rendszer. Engem rettenetesen motivált az, hogy az egyetem, a tanulás, éreztem magamban rettenet ambíciót, és akkor jött Gödöllő. Gödöllői Agrártudomány Egyetem, 5 éves képzés, gazdag egyetem volt, buszai voltak, külföldi kapcsolatok, és ott rögtön az első évben kapcsolatba kerültem a botanikával. Szegény idézett professzorom, a Hortobágyi Tibor bácsi, tőle tanultuk az emberséget, de ő olyan kántor tanítóféle is volt, hogyha úgy vonatkoztunk, kiránduláson, templomba odaült az orgonához, gyönyörűen orgonált, énekel, tehát egy polihisztor ember volt, és ott ismertem, ma is élnek, dr. Bolcsánszky Erzsébet szövettanos, és a dr. Simon Tibi bácsi, a dékánja volt az Eötvös Loránd Tudományi Egyetemnek, a Füvészkertben élnek, ma is tartjuk a kapcsolatot, és akkor ott nekem kinyílt a világ. Kinyílt elsősorban a botanika, de rengeteget tanultunk kémiát, rengeteget, egy nagy és jó egyetem volt. Megvolt hozzá a feltételek, buszokkal vittek mindenhova, nekem az a paradicsom volt. Az a paradicsom volt, össze is hoztam magamat, mert kitűnő lettem kétszer. És akkor megkaptam a Népköztársasági ösztöndíjat kétszer. A Dimény Imre bácsi volt a miniszter, Isten nyugosztalja, ő egy kolozsvári gazda tanár volt, egy rendkívül rendes, és ott az irodájában fönn Pesten, a Kossuth téren kaptam meg kétszer, ismert is már, a lányomat nagyon szerette az egyetemen, és ami ott megadatott, hogy tiszteletdíjas tanszéki demonstrátor lettem, ez azt jelentette, hogy kaptam 1000 forintot. És a kitűnő tanulmányi eredményem járt 500 forint, és a kollégiumban tandíjmentesség. A cigány takarító Aranka néni mindig szidott engem, hogy fehér neked duplája a fizetésed, amikor takarított utánunk, de akkor még volt takarítónő, gyönyörű 3 ágyas szobákban laktunk, csak kellemes emlékem van, és marasztaltak volna a tanszéken. A tanszéken nem tudtak lakást adni. Hát ugye Pest környékén akkor is, most is mindig nagy lakás volt. Megbeszéltem a haverommal, a Turcsányi Gabival, hogy hát ő ott marad, mert meg Pesten van házuk. Én meg eltettem, mert akkor már várta az én mennyasszonyom, aki a család véleménye szerint korán nősültem, most már ne kérdezzétek a jelenlegi véleményemet, de akkor meg voltam győzölve, hogy jót cselekszem, és összeházasodtunk, de most ennek eredménye 56 évet töltöttünk boldogságban és kisebb vitákban együtt, a vita oka mindig én vagyok. Tehát a vita oka az mindig én vagyok. Tehát boldogság volt, és akkor itt egyik, ugye gógyiztunk, a nagyapai nagybátyám beteg volt. És mit csináljunk? Tanácsi lakások voltak, és bejelentkeztem én a tanácsi lakásba, ez ilyen lakásspekulációnak minősült egy az egybe, meghalt a bátyóka szépen, és én ott maradtam egy bolhaka kis lelakott, de Isten nekem a mennyország, egy egyszobás, hunyadi városi, szolnoki úti lakásban.
semmi kapcsolatom nem volt, jártunk a lakásosztályra, a szőnyeg szélén sorakoztunk, és végül sikerült bizonyítani, mert én jogcím nélküli jóhiszemű lakosként voltam nyilvántartva, megkaptuk, de hát mondták, hogy nem is nős, hát ennek nem volt akadálya később, és az volt kecskeméti pályafutásom kezdete, és a másik, hogy voltak tudományos munkáim, nyertem országos diákköri konferenciákat, és szegény Filius Pista volt az egyetemnek a főigazgatója, egy végtelenül rendes ember volt, és bevittem a dolgozatokat, és akkor így cingezett a Pista, azt mondja, jó van, Tibor, szeptembertől itt fogsz dolgozni. Hát ez is egy új korszak volt, ez 1974-ben volt. Egy új korszak volt, akkor épült a kertészeti főiskola, akkor meg voltam győződve, hogy az agrárium engem ki fog szolgálni. Hát most már rájöttem, hogy nem fog kiszolgálni, mert más lett a mezőgazdaság is, teljesen átalakultak a képzések, teljesen átalakult a szemlélet, de akkor a mezőgazdaságnak nagyon nagy respektje volt. És akkor szépen, még a Mészői Gyula bácsi, a Kutatóintézetbe is kilátogattam, a Zöldségtermesztési Kutatóintézet, ahol a Gyula bácsi, meg a Kis Árpádot. Ő a Tritikáli magyar nemesítője, ott van nekik a házon a táblájuk, nagyon nagy nevek voltak. India után az Árpi bácsi csinálta meg a Tritikálit, a Buzz és a Ross keresztezését, és ez fajhibrid. Tehát két faj közötti keresztezés, és annyit, hogy az egyetemen ugye sok tudományos munka, TDK-ztam, azt mondta a Filius Pista, Tibor, te majd növénytant fogsz tanítani, egy év még nem volt státusz, sokkal kevesebb volt a pénzem, mint egyetemen, 2400 forintért eljöttem, feleségemnek 900 forint volt akkor a fizetése, és eljöttünk, és a kertészeti főiskolai kar egy nagyon jó intézmény volt. Többen meg tudtok erősíteni. Én úgy gondoltam, hogy a kertészeti főiskola ki fog lőni ebben a környezetben, egy mezőgazdasági kertész környezetben. Nem létezik, hogy nincs szükség a termesztésre, a feldolgozásra, a gazdálkodásra, de nem így történt, mert a három főiskola, a GAMF, a tanítóképző, meg a főiskola elkezdett rivalizálgatni, utána összevonták, pedig nálunk a kertészeti volt a legtöbb tudományos minősített ember, és akkor már itt dolgoztam a főiskolán, a Hortobágyi Prap mondta, hogy doktorálj le, Tibor, doktorálj le. Ledoktoráltam nála, Cselőtei Laci bácsi, ő volt az öntözés és a nagyon elismert mezőgazdász volt, és ledoktoráltam summa cum laude, és akkor elindultam itt a pályán. Tanársegéd, adjunktus, és végül docenségig vittem, a beosztásokban pedig adjunktus után docens, és utána tanszékvezető lettem a természettudományi tanszéken. Hát ott voltak a mumustárgyak, a matematika, a fizika, a kémia, a növénytan, növényélettan. Ha valaki ott szigorlatot megtette nálam, azt mondták, hogy fogja a diplomájának egyik sarkát. Jó hangulat volt, jó főiskola volt, minden nagyon tetszett, aztán végül valahogy sífre mentek ezek a dolgok, lett a KETIF, a kecskeméti főiskoláknak az összevonása, és ugye főigazgató helyettes lettem. És az én funkcióm a személyügyi, meg a külügyi főigazgató helyettes volt. Nos, a külügy nagyon jó volt, mert nagyon sokat utazhattam. Ez egy csoda volt. A személyügy az már nem volt. Akkor kezdődtek az első nagy létszámleépítések.
építések. Biztos emlékeztek rá, 300 dolgozója volt a főiskolában, és be kellett hívogatni oda embereket, hogy hát nincs szükség, és nem volt se végkielégítés, semmi, meg kellett mondani, hogy vége itt a munkának. Természetesen mindig az a hibás, aki megmondja, meg hogy ami még nagyon megviselt, a nyugdíjasoknak is nekem kellett szólni. Most akkor még rendben volt, mert a nők 55 évesen, a férfiak 60 évesen, és néha kaptak egy évet a férfiak, hogy 61, de akkor el kellett menni. Kész. Vége. És úgy ezeket nekem kellett megmondani. Na és hát a főiskolán nagyon szép emlékeim vannak, de a vége felé én úgy gondolom, hogy nem lett igazán jól menedzselve a kertészeti főiskola. Elénk jött a GAMP, Danyi Józsit ismerem, társadalmi szenátusnak a tagja voltam, és akkor lett az összevonás, lett a politikai szerepvállalás, és gondolkodtam, hogy hogyan, mint legyen. Ami még nem tetszett, 3 évente volt választás, a tanszékvezetői meg a főigazgató helyettesi. És akkor a vége felé már olyan nagy áldemokrácia volt, hogy a takarítónő is szavazott. És a végén már nem lehetett neki mondani, hogy söpörjön már föl rendesen vagy koszos a sarok, mert akkor elkezdett fenyegetni, hogy majd a szavazáson nem szavazok magára. Na, szóval ilyen világ volt, és közben én iskolaszékeknek lettem elnöke, így az AFEOSZ is. De a volt iskolámnál is, akkor a Tibapistáéknál több helyre meghívtak, nem tudom miért, de hát iskolaszék elnökség akkor az egy divatos volt, és így az AFEOSZ-nál is. És ott megismert az AFEOSZ, vagy Coop Hungary-nek a vezetősége. És leküldtek egy káderest, Szarkó ismeri a Fekete Jóska, akkor még ő volt a káderes, hogy hát nézzem már körül, hogy velem, hogy mi van, hogy átvenném az AFEOSZ igazgatást. Beszélgettünk, kijöttek hozzá, és akkor mondták, hogy kiírnak pályázatot, én is adjam be. De én azt mondtam, hogy kérem szépen, mivel én jó vagyok a főiskolán, a nevem nem erüljön föl. Nevem nem erüljön föl, hogy én kifelé kacsingatok innen, ha lehet, akkor úgy. De nem is vettem komolyan, volt egy lehetőségem, kimentem Dániába. Hívnak, amikor visszajöttem, én nem adtam be a pályázatot. Hát mondom, így, ha az akkori elnök fölhív, beszél velem, akkor meglátom. Na és akkor fölmentem, hát a következő, az az AFEOSZ, ez a volt Berkes. Volt Berkes, egy-két évig ment Berkes, után is így lett AFEOSZ. És azt mondták fent Pesten, hogy Tibor, szabad kezet kapsz a képzésben. Azt viszel magaddal, azt választasz magaddal, akit akarsz, meg az akkori docensének, főigazgató helyettes fizetésemnek még sokkal, de sokkal többet kaptam. Szózók voltam. És mondták, hogy egy kérésük van, csináljak egy jó iskolát. Enyém az összes dicsőség, de a balhé is. Most a balhé oldala, ugye az azért már más, hát szó, elvállaltam. 2 osztály volt, akkor a Berkes után, és akkor onnan indult az AFEOSZ történet. Na most az AFEOSZ-ról annyit, hogy valamikor mindenütt ilyen településeken az áfészek, itt ugye az Univer, gyakorlatilag mindent irányítottak. A benzinkútól, a tüzéptől, a felvásárlástól, a boltoktól, és nem csak ilyen kereskedői, hanem ilyen ellátási kötelezettség is volt. Tehát megmondták, hogy mikor kell sörnek, narancsnak, banánnak lenni. Tehát az áfészek nagy urak voltak, de közben már átalakult ezeknek a felbomlása, és ebből lett a Coop. A Coop az egyik legnagyobb, hanem a legnagyobb magyar társaság, élelmiszer kiskereskedő, de ipar is jellemző rá, és ebből indult a Coop. Na és akkor az AFEOSZ történethez tartozik, hogy én elkezdtem fejleszteni.
Először is váriskola lettünk. Megkaptam hozzá a lehetőségeket. Utána világbankos iskola lettünk, és utána pedig magániskola lettünk, és ez egy csomó olyan dolgot megengedett nekem, megokosodtak a kerekegyházi gyerekek, időközben nagyon sok gyerek ott végzett, tehát annyit az általános iskoláról, hát a jogi asszisztens képzésnél a Pécsi Jogi Egyetemmel kapcsolatba kerültem. Ott hatalmas nagy kapcsolati rendszerem alakult ki, 2 alkotmánybíró járt is ide hozzánk, a legfelsőbb bíróság elnöke, Kecskés Laci professzor úr, ő az Antal kormány államtitkára volt, most lett akadémikus, Iváncsics, és hadd ne soroljam a neveket, tehát sikerült elkapni azt a húzó világot, ami hát talán közel játszott Kerekegyháza városi alakulásában is, mert hát ugye ezek az emberek hallottak. Nem baj, ha 2-3 alkotmánybíró hall, meg itt van Kerekegyházán, hallottak róla, úgyhogy én a magam szerény módján, úgy, mint a többi kerekegyház, igyekeztem ezt a folyamatot segíteni. Lett is ágyúlövés, beindultak a riasztók, úgyhogy, de nekem, ne haragudjatok, falu. Tehát egy falu, hova még megyek a faluba? Ez nem rossz élvel, mondom, ennyit itt a pécsi kapcsolatokról. Azon túl pedig a KOP révén delegálva lettem az OKNT-be, azaz Országos Köznevelési Tanács. Egészen, hát azt hiszem 4 miniszter alatt működtünk. A Szalai utcában mindig újra választottak bennünket, nem mindenki, én maradtam. Több mint 10 évig voltam ennek a tagja, és hát ha hiszitek, hanem voltak olyan miniszterek, meg államtitkárok, akik kikérték előzetesen az OKNT-nek a véleményét. Kikérték. Ott is persze mindig győzött a politika, amiről én nem beszélek, mert tulajdonképpen az én szakmai, középfokú oktatási karrierem az a német iskolarendszer, a német gyakorlóhely üzemeknél legyen a gyakorlóhely fölszámolása volt, ezért fizettek, ezért viszont vitték a diákot külföldre, és az úgynevezett kompetencia elvi oktatás. Egy angol száz modellt honosítottak meg, aminek a németnél az a lényeg, hogy kimegy az üzembe a mesterhez, ott tölti a gyakorlatot, bemegy az iskolába, ott tanulja meg az elmélet. Ez a kompetencia elvű brit, angol száz dolog, meg egy olyan, hogy itt tanulja ezt, ott tanulja azt, és akkor végül a fejbe kell összeállni ennek a szintetikus dolognak. Na most, amikor eljöttem nyugdíjba, újra ezt eltörölték, és visszajött a német alapú képzés, aminek már nincsenek meg az alapjai. Hát kérem szépen, nincs megerősödött mester-ember réteg, aki oda veszi a diákot tanulni, mert akkor véletlenül belelát a számlába, belelát olyan dolgokba is, amivel nem kellene, úgyhogy ez, de jó. Én jónak tartom, de nem megy. Nem megy. Ki kellene menni, és nem kellene szégyelni, dolgozni a diákjainknak. Hát ők nem akarnak kimenni. Ők nem akarnak kimenni, persze változott a világ rengeteget, de most erre felé, és akkor ide jutottunk el a munka világában, hogy külföld. Na most én külföldet nagyon szeretem. Sokat utaztam. A világot összeutaztam, jó dolog. De ne feledjük el, hogy a valamikor inasok segédek úgy hívták, valcolnak. Elmentek Európába megtanulni a nyomdász szakmát, az asztalos szakmát, stb. Azért, hogy ottan kaptak enni, inni, fekvőhelyet, utána hazahozták ezt a tudást. Na most nálunk kap pénzt, ha most kimegy valaki, egy fiatal ember, a szakmához nem engedik oda, mert az nem az ő dolga,
hanem a pénzzel próbál valamit kezdeni. Sajnos nagyok a lakhatási költségek, és nálunk nincs az, mint Romániában, meg Jugoszláviában volt, hogy hazaküldik. Hazaküldték a pénzeket. Nálunk egy része elköltése kerül ki, oda nősül, ott igyekszik letelepedni. Tehát a mostani valcolással ez az én problémám, hogy jó, ott van de hát szalag mellé kerül, mondjuk egy húsipari dolgozó naponta 150 mázsa húst darabol fel, úgyhogy ő mindig azt a csontot vágja ki, megkapja érte a bért, de én nem tudom, hogy a magyar szakképzés ebből mit profitál. Hát kérem szépen, még ami nekem nagy élmény. Az Univer az említett időszak óta én igazgatósági tag voltam, több cikluson felügyelő bizottság tag is. Hát olyan cégek ellenére Magyarországon, akik törődnek az emberekkel egy kicsit többet. Például a nyugdíjasok kérdése. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, most alig várják, hogy egy munkahelyről elmenjen, sokszor az ügyfélkapun értesítik a dolgozót, hogy vége a munkaviszonyának, hogy keressen másik munkahelyet. Óriási erő van az emberekben, óriási, ha meg tudjuk mozgatni. És ez az, hogy egy születésnap, egy névnap, egy nyugdíjaskori annyi, hogy hát amit ti csináltatok valamit, az benne van ebben az országban. Az benne van ebben az országban, és én itt azzal fejezném szépen lassan be, hogy Kerekegyháza azért lett ilyen. És erre vigyázzunk, mert mindenki a maga módján igyekezett hozzátenni. A maga módján. Nem kell itt a világot megváltani, nem, hanem a kereskedő az legyen jó kereskedő, a mesterember az legyen jó mesterember, az orvos legyen jó, a tanár legyen jó, de hát ezek lózungok maradnak sajnos, ezek kívánalmak maradnak, holott az emberséggel, az emberséges magatartással hegyeket lehet elhordani. Hegyeket lehet elhordani, és az ember ne az ügyfélkapun keresztül kapja meg az értesítést, hogy mostantól nem ott dolgozik. Úgyhogy én nagyon-nagyon érdeklődéssel nem folyok úgy be a napi dolgokba Kerekegyházán, de hála Istennek ismerek sok embert, mert az az időszak 1964-től 2003-ig, anyám haláláig, amikor rendbe hoztuk azt a házat, nekem másfél generáció kiesett. Tehát sokan jöttek, elmentek, és ez kiesett, de tőzsgyökeres kukáliainak meg jásznak vallom magam. Józsikám, tisztelt vendégek, aki többet beszél, egyéb aljaságot is. Köszönjük szépen! Köszönjük ezt a tartalmas előadást, ami gondolom, hogy teljesen megütötte a nézőközönség figyelmét. Viszont egy dologról nem hallottuk, amiről szeretnék kérdezni. Mondtad, hogy elmentél nyugdíjba már hosszabb ideje, de viszont most is aktív életet élsz. Elmondanád nekünk, hogy mivel töltöd a napjaidat? Igen. Mindig elfoglalt nyugdíjas vagyok. Egyrészt szeretettel csinálom az Univernél adódó feladatokat, az fix. Azon túl pedig, hát ugye elkapott ez a szegény apám kezdte el a gyűjtögetést, a Kerekegyházi Életmód Klub kint volt nálam, akkor most itt az iskolában 90 éves volt, annyi, mint a Kozák Bandi. A Kozák Bandi 90 éves, az iskola, engem kértek föl, tartsak előadást, és utána kijött az igazgató helyettes, meg kiszoktak hozni diákokat. Mert én hülye módon nem pénzgyűjtök, hanem néprajzi,
és egyéb régiségeket, ami, most nem akarom bántani a gyerekeimet, lehet, hogy ez egy kis múzeum. Ez egy kis múzeum. Tehát egy olyan kis múzeum, ahova én leülök, vannak festményeim, vannak óráim, vannak régi mezőgazdasági eszközeim, és járom az ócskapiacokat, meg engem is keresnek mindenféle ilyen dolgokkal, és gyűjtögetem. És a lokálpatriótákat is szeretettel várom, szeretek vendéget fogadni, állítólag tudtam főzni, most már a feleségem jobban főzni, akkor is jobban főzött. És ez a gyűjtemény, ez része a Magyar Értéktárnak. A Kerekegyházi Értéktár Bizottság is kint volt, és fölmérte, fönn is vagyunk az értéktárban, de múzeumként azért nem működik, mert állandóan biztosítani kellene nekem a belépési lehetőséget. Na most, hogy itt jön két turista és olvas valamit, és akkor ezt nem csinálom, de előzetes telefon után bárkit szeretettel várok. Ne hagyjatok ott beszélni, mert elkezdek mesélni a dolgaimról, és hát ezzel telnek a napjaim, azon kívül faragok is. Faragcsikálok, udvar, hát ez inkább ácsolásnak nevezhető, udvari dolgokat csinálok, kisebb faragásokat, meg mindent otthon. Tehát az óra javítástól kezdve minden az én dolgom. Most például szereztem 2 régi 100 éves abra keretet, azt csiszolgattam, meg azt lenolajozom, de hogy mi, megkérdezte a feleségem. Hát jó lesz majd valami falra, vagy valami, tehát imádom ezeket a tevékenységet. Van egy kis műhelyem, ott el tudok bújni, és tudok dolgozgatni, és nagyon elfoglalt nyugdíjas vagyok. Az örömet az unokák okozzák, de sajnos nem jó most fiatalnak lenni gyereknek. Akkor régen mi ott kimentünk a Széchenyi utcán, nem volt műút, kocsi út volt, ettük az epret, ott voltak a tehénylepények, jött a csorda, most meg ha mennék el, a házbejárón ott kell állni percekig, mert akkor nem lehet kirajtani. Úgyhogy rendkívül elfoglalt nyugdíjas. Hát ugye a vadászat. Apám óta vadászunk, és hát a héten is vadásztam, meg az előtt lévő héten is vadásztam, hála Istennek. Na most ez nem az öldöklésről szól. Vadászatot nagyon rosszul tudják sokan. Ez nálam fegyveres természetjárás. Tehát kérdezik, hogy mit csinálsz te a Magaslesen? Mit csinálsz a Magaslesen? Olvasol vagy rejtvényt? Nem. Egy erdőben a magasles az beszél, tehát az hihetetlen. Azon kívül a vadásztársak, hát most már elfogyott a fácán, fogy a nyúl, majd marad a koronglövészet, meg a birkapörkölt. Ez lesz a vadászat. Parancsoljatok! Ha valaki szeretne kérdést tenni, már... Pedagógusok tudjuk, azt mondjuk, hogy ez a 3-6 éves kor az azért nagyon fontos, mert abban az időszakban a gyereket ért minden információ beépül a sejtjeibe. Na most, ha ezt elhisszük, már pedig miért ne hinnénk el, akkor valahol egy kis molekulába én is ott vagyok Fehér Tiborban. Egy nagyon-nagyon nehéz időszak volt, amikor én itt kezdtem, tulajdonképpen én is itt kezdtem a pályámat. Kerekegyházán, ezért nagyon kedves nekem Kerekegyháza, bár nem túl sokáig voltam itt, 5 évig, mert hát akkor férjhez mentem. De a felejthetetlen édesanyjára is emlékezve, az egyik nehéz időszakomban, tulajdonképpen most zárójelben
teszem. Volt ugye az 50, én 51-től 55-ig voltam. Hát aki mondjuk egy kicsit idősebb, tudja, hogy ez az időszak nagyon keserves időszak volt az egész Magyarország és Kerekegyháza történetében is, de most tulajdonképpen nem régen tudtam meg egy kutatásból értesülve, hogy annak idején engem hogy figyeltek, mint kulák lányt, pedig hát az én édesapám is pedagógus volt, és a második világháborúban halt hősi halált, tehát semmi közünk nem volt a kuláksághoz. Mégis kuláklánnyá voltam nyilvánítva, és akkor volt valaki itt a tanácsházán, amikor azt mondták, hogy micsoda dolog az, hogy egy kuláklány tanít az óvodába, és az ő drága jó édesanyja, tehát voltak ilyen lakás problémák, mert ugye albérletben laktam, és az ő édesanyja volt az a Bözsi, aki azt mondta, hogy bármi problémád van, hozzám eljöhetsz, és lakjál ott abba a köralakú. És ezt nem laktam ott, de soha nem került rá sor, de ennek soha, amíg élek, nem fogom tudni elfelejteni azt az emberséget, azt a magatartást, amit ő velem szembe tanúsított. Tehát jó kollégák is voltunk, mert akkor az óvoda meg az iskola nagyon jó fúzióban dolgozott együtt a pedagógusok. Aztán tulajdonképpen Tibor az egyetlen olyan volt tanítványom, akinek az egész élete úgy végig a szemem előtt volt. Sőt, hát aztán az egyik leányunokám az segítségével végezte el az Alfeoszban az Alfeosz iskolát, úgyhogy a kedves felesége kolléganőm volt, tehát rengeteg szálon kötöttünk mindig valahogy egymáshoz, és ha valaki elmondhatja, hogy a tanítvány messze túlszárnyalta a tanítóját, akkor Tiborra ez abszolút érvényes, és én nagyon-nagyon büszke vagyok rá, és amíg élek, addig az én emlékezetemben ő megmarad, és remélem, amíg a Tibor él, addig én is élek majd az ő emlékezetében. Úgyhogy így kapcsolódunk mi egymáshoz. De nem így, bocsánat, nem így kapcsolódtok. Mit szoktál mondani? Azt, hogy Tibi azt mondja, hogy egy óvodába jártatok. Igen, hát ez egy nagyon éres dolog volt, mert amikor én 17 évig tanítottam a tanítóképző gyakorló óvodájában, vagy óvónőképző volt akkor, és 17 év után kimentem a lakótelepi óvodába tanítani, és akkor azzal fogadtak, hogy hát itt van az egyik óvodásodnak a férje, majd mindjárt jön. És hát aztán megjelent Tibor, ugye akkor még sokkal nagyobb... Fogyókúra előtt voltál, inkább így mondom, és egy hatalmas nagy derék ember, és jött olyan kicsit alázatosan, hogy jaj, hát az óvónéni itt van, és mondta neki, hogy Tibor, ne szégyeníts engem, hát azért ez már egy ekkora nagy fiatalember, hát hogy mondhatom én azt, hogy ő az óvodásom volt, és akkor Tibornak a hatalmas nagy mondása az volt, hogy jó van, rendben van, akkor ezután azt fogom mondani, hogy egy óvodába jártunk. És azóta is hát itt a Rákóczi úti óvoda, az én óvodám is, meg az ő óvodája is, és szeretettel őrzöm az óvodáskori fényképét, ahol sok kellemes percet töltöttünk a sok-sok nehézség ellenére, ami azt a kort jellemezte. Úgyhogy ezért most is ki nem hagytam volna semmiképpen azt, hogy ezt a beszámolót meghallgassam, mert olyan dolgokat is megtudtam belőle, amit eddig ugye nem tudtam, de nagyon nagy szerencse és boldogság nekem, hogy most itt lehetek Kerekegyházán, és annyi minden. Az ifjúságomat itt töltöttem, és ha te azt mondod, hogy
hogy Eper volt a főutcán, nekem meg A Széchenyi utcán. Eper A a Selyembergi Széchenyi út utcában, miatt. nekem meg a főutcának a akácfa illata, minden akácvirágzástól, nem tudom, hogy tulajdonképpen megvan-e még ez az akácfa sor, most, hogy autóval itt végigjöttem, nem tudom, hogy vannak-e akácfák, de Kerekegyházáról mindig az a akácvirágzás illata, az jut eszembe, mert hát ez egybe esik a ifjúságommal is.